A testületi ülés elején a városvezetés köszöntötte dr. Melit Zoltánt, aki 7 év után távozik az Eötvös József Főiskola rektori székéből, így a polgármester és az alpolgármesterek megköszönték a munkáját, és további sikereket kívántak a szakembernek. Ezt követően sürgősségi eljárással tárgyalták a város sportrendeletének módosítását. A tervezet szerint a jövőben nem lennének kiemelt egyesületek, hanem valamennyi bajai sportegyesület egyenlő lehetőségekhez juthatna. Most egységesen minden sportegyesület pályázhat működési támogatásra. Eddig működési támogatásra csak a kiemelt sportegyesületek pályázhattak, és csak versenyrendezésre pályázhattak az önkormányzathoz támogatásért az úgymond egyéb kisebb egyesületek. Ezt most az önkormányzatunk megszüntette. A testület végül 14 igen és egy tartózkodás mellett támogatta a sporttanácsnok indítványát. Nem kevesebb, mint 6 területfejlesztési, úgynevezett toppos pályázat beadásáról is döntöttek a képviselők. Fercsák Róbert polgármester elmondta, a 63,5 milliárd forintos megyei keretből 2 részletben lehet részesedni, az első körben Baja több pályázata is nyert. A legnagyobb beruházás a piac felújítása lesz, mintegy 1,3 milliárd forint értékben, míg most újabb fontos fejlesztésekhez szeretnének forrást nyerni. Valamilyen fejlesztési forrás csak lehet, el kell hoznunk Bajára. Ugye a területfejlesztési pályázatokról beszélünk, a közismertebb neve a top pályázatok, így van. Ezen kereteken belül pályázunk intézményi felújításokra, energetikai felújításokkal összefüggésben tudjuk az intézményeinket, iskoláinkat, óvodáinkat, bölcsödeinket felújítani. Pályázunk ipari park fejlesztésre, pályázunk csapadékvíz gondok megoldására, kerékpárút fejlesztésre. A testület egyhangúan támogatta azt a napirendi pontot, melynek köszönhetően a jövőben több pénz juthat az orvosi ügyeletek működtetésére, így az ott dolgozók fizetését lehetne növelni. Az egyébként nyugodt ülés végén a kérdések, felvilágosítások ponthozott egy kis pezsgést, a kért és kapott válaszok okán többször is heves vita alakult ki a felek között. Az ülés végén azonban mindenki egyetértett abban, hogy a jövő heti halfőző fesztiválon Baja ismét remek házigazdának kell, hogy bizonyuljon az ide érkező vendégek számára.